Sziasztok, srácok, ebben a mai videóban pedig, hát ja, az új részt készítjük el. Először is ide a gazdi elment, nincs annyira sok olyan, de elmondom, mi lesz ebben a mai videóban. El fogunk menni sétálni. A gazdi felrakott egy ilyen bringázós videót, most felrak, úgy gondolta egy ilyen videót is. Jön egy kocsi. Nagyon egy kicsit felrak ide a gazdi, mert oda adja neki a kaját. A gazdi az nagyon finom. Össze kell nekem törni, mert akkor úgy nem eszem meg. És mindig nem ettem meg. A gazdi nem volt mérges, de ezért egy kicsit volt csak mérges. De ma el fogunk menni vagy milyen bringázni, sétálni egy kicsit. Utána vissza fogunk jönni, az utcába fogunk. Kicsit megállítjuk. Na, szólt az apukájának a gazdi. Igen, hát láthatjátok, hogy még nem annyira nagy. Na, feladja rám a hámot, és utána felvesz ugyanúgy. Jaj, gazdi, mit csinálsz? Ez mi, amit rám akarsz? Mi? Mi ez a hám? Jaj, nekem hámom van, mert megszöktem egyszer a pórázba. Gazdi erősködik, de én nem akarom, hogy elmenjünk sétálni, vagyis akarom, mert szeretek sétálni. Csak nem tudom eldönteni, és szeretek-e sétálni, vagy nem annyira szeretek. Jöttek le kommentbe, hogy sétáljunk-e, vagy ne. Gazdi megprenkelődött. Nagyon megprenkelődött. Nézzétek meg. Nagyon megprenkelődött. Jaj, meg kell fordítani a gazdinak. Ott. Megyünk ki. Menjünk gazdi. Csak be kell csuknia valamilyen. Hát én nem szoktam befrukni. Nézzétek meg. Szagolok. De jó. Annyira jó lenni. Gazdi még fog felrakni videót, tudjátok azt, amikor ilyen 4. részét fogja felrakni azt a Zoli, csak nem lesz így Zoli benne. Elképzeljétek el. Még lesz Boris kalandja is egyszer, amikor majd át tud menni a gazdi a barátjához. Hát ja, jön egy kocsi. Menjünk. Kicsit ilyen hang lesz, mert gazdi ezt szokta csinálni, mikor izél. Hát ja, remélem nem felejti el, hogy videózik. Itt sétálunk el egy kutyus mellett, aki most nincs itt. De amúgy én egy lány vagyok, és Maszaknak hívják. Ezt már mondtam, hogy Maszaknak hívnak, de hogyha valaki még új lenne, és nem, akkor elmondom. És, hát jó, volt egy nagy kocsi ott. És utána a gazdi szaladott velem. De képzeljétek el, itt volt egy kutyus. Itt úgy hívták, hogy Morgó. Csak hát ő nem volt itt. Az egyik barátjának a kutyusa. Beszagoltam. És mondta a gazdi, hogy gyere, de nem jöttem. De akkor elindultam. És mentünk még. Nem sokáig megyünk szerintem. De még csak 3 perc megy, de hát jó. Gazdinak már nagyon elszáradt a lába, mert ugyanakkor vette fel azt a videót, amit éppen bringázni ment. De most nekem úgy gondolta, hogy csinálunk egy ilyen videót is, mert már nagyon sok napja nincs videó. Úgy gondoltam. És ez nagyon jól gondoltam, mert jó, hogy eljöttünk sétálni, mert akkor elfelejtettem volna, ma elmegyünk mindig sétálni. Jó, nem minden nap, mert el szoktak felejteni, de azért szoktam nagyon sokat. Hát ja, én egy lány vagyok, de hát azért beszélek lányul. Hát ja, és én nem akartam jönni, de ez 5 méteres púrás, de hát láthatjátok. Még nagyon sokáig elnyújt, és most, ha akarjátok, akkor majd még elmegyek sétálni. Hát jó, van háttérzaj, az nem bocsánat, hogyha van, csak hát jó.
itt építenek éppen. Gazdinak át kellett lépnie, mert itt volt egy nagy kő. Gazdi megmutatta a cipőjét, de minek azt nem érte. Hát ja, mentünk. Azt lassan végig visszafordulunk, mert már este van. Megszagoltam még ezt a csatornát. Elmenjünk az utca végéig szerint. Gazdival. Gyere. Azt mondta valamiért nekem, hogy gyere. Mindjárt át kellett lépnie. Öt egy kicsit. Na, itt vagyunk. És megyünk le az utca végére. Azt mondta a Gazdi, hogy egy nagyon jó munka lesz. Mert fogunk csinálni egy taskot. Képzeljétek el. Egy nagyon-nagyon szórakoztató, és nagyon sokszor meg szoktuk csinálni. Mert ezt már be van gyakorolva. Ezt látni fogjátok. Remélem fog tetszeni. Értsek egy kommentet, hogyha fog tetszeni. Ja, és el is felejtettem mondani, hogy lájkoljátok, és iratkozzatok fel, légy szíves. 50 feliratkozónál live-olni fog a Gazdi. Képzeljétek el. Meg 100 feliratkozónál már videókat is fog készíteni róla. Nem lesz ilyen 10 perces. Aztán néztem hátra, és Gazdi mondta, hogy gyere. Hát nem jöttem, de most már jöttök. De hát, ja, egy kicsit akadozik a hangom, mert hát ja, kicsit jött egy kocsi, minket azt nem érdekelt. Én csak mentem. Itt jött a Gazdi bringával, és utána megérdekelt, hogy milyen kocsi az, és valamilyen kék kocsi volt. És nagyon sok volt itt a szúnyog. Hát ja, nem látjátok szerint. Pedig nagyon sok volt. Gazdi már alig bírt vele, és engem is szét fognak csipkedni. Gyorsan kellett menni, hogy akkor nem fognak szétcsipkedni. Vagy ez nem is szúnyog, nem tudom. Aztán a Gazdi tényleges szúnyog volt, és Gazdi megölt egyet. Valahogy. Nem tudom, hogy tudja ezt a szupererőt, hogy meg tud ölni. De lehet nem fogjuk megmutatni ezt a izét. De megpróbáljuk. Gazdi! Hoppá, ez bocsánat. Ez nem én voltam, csak mondtam, hogy ezt csinálja a Gazdi, hogy ez így nem tört, és hangot ad ki. És nem akartam jönni. Gazdi erőlködött, hogy gyere már! De nem akartam annyira. Ezért azt mondta, hogy meg kell állni, mert lehet, hogy jön egy kocsi. És mondom, nem, itt jöhetnek kocsik. Ott voltak lenn amúgy a Gazdék. Vagyis a barátjával a Gazdi. Aki elvisz most ki is térni. Majd egyszer Boris kalandja is lesznek, első része. Remélem fog tetszeni ez a mai videó, mert a Gazdi egyszerre telefonozik, egyszerre hát ja, tudjátok, egyszerre húzza fel a hangot. No, és szerintem idáig megyünk le, mert megyünk odáig. Jön egy kocsi. Gazdi. Hát ja, igen, videóz. Jön egy kocsi. Megvárjuk, amíg elmegy. És akkor megyünk. Gyere. Azt mondta a Gazdi. Na, és meg is mutatjuk ezt a trükköt. Először meg nem akartam, de utána, ja, egy olyan trükk, hogy nézzétek, itt vagyunk fenn. Ez úgy olyan, mint egy domb, és el tudom menni a végéig. Hogyha itt nem lenne nagy kutya, akkor ez baj lenne. Mondta a Gazdi, hogy menjél, és majdnem lecsúszott. De ha én lecsúszok, akkor azt mondja, hogy itt a hám. Hogyha ő meg lecsúszik, akkor nem baj, mert fel tud jönni, én nem esik nagyot. De nekem nagyon jó esnék. És hát le is jöttünk. Ez egy nagyon jó. Ezért volt is 1000 kérek egy útifalatot. Gyorsan átszaladtunk az úton. És majdnem rám ugrott a Gazdi. Mert valamiért átugrott valahol. Írjátok le kommentbe, hogy cuki vagyok, vagy nem. Hát ja. Megyünk haza. Mindjárt vége a videónak. Csak haza kell érnünk. Hát ja, 12 perc szerintem lesz. Mert most tartunk még 9 perc. Hát ja, még haza kell.
a gazdival. De majd mesélek egy kicsit. Az anyukám az nem tudom, hogy hol van, de jó lenne visszakapni. Hát már sosem fogom szerintem. Már itt én már 7-8 éves vagyok. Úgy emlékszem. Ha megyünk a gazdival. És ilyen sorcokat szokott nagyon sokat kirakni. Nem tudom, hogy látjátok-e, de és már nem annyira rak sorcot ki. Mert még nem tudja, hogy milyen sorcot rakjon ki. De most már fog kirakni elvileg. De nem tudja még. Lehet, hogy még ma fog kirakni. Mert még nem felejti el. Mentünk gyorsan, hogy nehogy szétcsípkedjenek a szúnyogok. Aztán ezt nézzétek, milyen szép lett a hal. Hát ja. Mindig amikor erre szoktam jönni, akkor nagyon csúnya volt. De kijavítottak, és nézzétek a tetőt, nagyon szép. Hát ja. Ez meg nem szép. Ott van egy jó kis ajtó. Hát szerintem megyünk. Itt vagyunk. Azt látszik, hogy hol vagyunk. És megyünk még. Mindig megyünk. Jöttünk haza. Csak. És hát ja. Csak azért nézett hátra, és azért nem tudott beszélni. Vagyis ezért nem tudott ide figyelni. Megyünk. Gazdi, érjünk már haza. Mikor érünk haza? Gazdi, mondd már egy időt. Azt mondja, hogy mindjárt. És már nagyon fáj neki a lába. Mondom, hát nekem is. És alig tud járni. Azt mondja. Jó, én is tudok annyira járni, és akkor is fussunk. Hát akkor futtunk. Itt az állat. Úgy futtunk, mint hogy jönne valaki. És hát ja, mindjárt hazaérünk. Mindjárt is köszönök tőletek. Hát még fog kirakni Gazdi videót. Meg nem tudni. Meg még akar. Hát akkor fog még. Annyira jó ez a mai nap. Ez nagyon jó volt. Adtam jutítás tére. Na, szerintem elköszönöm. Sziasztok, és iratkozzatok fel. A cső.